stúdióból köszöntöm kedves nézőinket, és a témánk ismét az egyiptomi részvétel, az EGRI Eszterházy Károly Főiskola egyiptomi részvétele. A korábbi adásban szóltunk ennek nemzetközi jelentőségéről, szóltunk arról, hogy Malajzia is jelentkezett, szóltunk arról, hogy bekapcsolódott az amerikai földrész is a konferenciába. Most viszont két olyan tanárunk van jelen a stúdióban, Kovács Emőd docensünk és Antal Péter adjunktus kollégánk, akik előadtak ezen a konferencián, tehát a résztvevők szemszögéből tudják elmondani élményeiket, tapasztalataikat. Belülről, tanár urak, milyen volt ez a konferencia? Mi volt az, ami a legjobban megfogta önöket? Hát én úgy gondolom, hogy elsősorban az a nagy vendégszeretet, ami árad felénk, és hát én azt hiszem, hogy ez nagyon nehéz lesz viszonozni ezt a nagy segítőkészséget. Ez abban nyilvánult meg, hogy többször összekevertek dolgokat a nagy igyekezetben, de összességében azt lehet mondani, hogy egy nagyon pozitív és egy nagyon jól szervezett konferencia volt. A szakmai színvonalra is jellemző ez a jó szervezettség? Igen, lehetett látni, hogy nem először szerveznek ilyet, tehát én legalábbis úgy gondolom, mert nagyon vigyáztak a minőségre, tehát értem ez alatt azt, hogy saját előadásomról írni kellett egy összefoglalót, mik a főbb jelentős mondani valója az előadásnak. Akkor magáról a konferenciáról is írni kellett egy papírt, ki kellett tölteni, hogy mik a pozitívumai a konferenciának, mik a negatívumai. Tehát erre a minőségre, erre a visszacsatolásra odafigyeltek. Tehát ez nem általános a konferenciákon. Sokszor ugye az van, hogy a szervezők örülnek, hogy túl vannak rajta, de ők az utolsó pillanatig mindenre odafigyeltek, tehát próbáltak a lehető legtöbbet kihozni a konferenciából, úgyhogy én úgy gondolom, hogy mindenképpen ez egy pozitív tapasztalat. Ez egy informatikai témájú konferencia volt. Több szekcióban zajlott a munka. Melyikük mivel vett részt ebben a munkában? Mi volt a témája az előadásnak? Hát én ugye, mivel érdekelt vagyok itt a Média Informatika Intézetben, a Multimédia Kutató Laboratóriumban, ezért a laboratóriumnak a munkáját mutattam be, illetve hát azokat az anyagokat, amik itt készültek, többek között a főiskolának a weblapját is, illetve hát ennek a lehetőségeit próbáltam népszerűsíteni, illetve hát volt még egy témája, ez pedig ez a úgynevezett média szerver, ami hát egy mostanában kialakuló szolgáltatás lesz a főiskolán, és hát a távoktatásban szeretnénk ezt működtetni. Kovács Emőd tanár úr témája? Én computer grafikával foglalkozom, és az elején úgy is voltam bele, hogy hogyan tudok én ez a konferenciához kapcsolódni. Utána a témák között felfedeztem, hogy a neurális hálózatokkal is foglalkozik több előadó, sőt szinte egy egész szekció is volt, ami ezzel is foglalkozott, és nekem a kutatási területeimbe beletartozik a neurális háló. Az előadásom arról szólt, hogy hogyan tudunk rendezetlen ponthalmazra felületet illeszteni neurális hálózatok segítségével. Úgyhogy ilyen szempontból nekem ez jó volt, mert láttam, hogy Egyiptomban is, az Egyiptomi Állami Egyetemen Al-Mansúrában is foglalkoznak ilyen témával. Még kapcsolatot nem sikerült kiépíteni, de úgy gondolom, hogy ez is bekövetkezik a jövőben. Önök gyakorlatilag egy olyan nemzetközi konferencián vehettek részt, amelyik a szakmának egyik jeles eseménye végül is. Milyen tendenciákat lehetett érzékelni a konferencia ideje alatt, abból, ahogyan megközelítették ezt a témakört? Én úgy gondolom, hogy óriási jelentősége van többek között annak, hogy ugye most ez a politikai helyzet, ami adódott, egyre kevésbé tudnak az ottani diákok Amerika felé orientálódni, és meg kell találniuk azokat a helyeket ezeknek az embereknek, ahol hát hasonló szolgáltatásokat kapnak. És ez az akadémia, ez gyakorlatilag, mivel magánkézben van, én úgy gondolom, hogy eszközrendszerében is, meg filozófiájában is alkalmas lehet arra, és hát valószínű, hogy emiatt is volt az, hogy Szaúd-Arábiából, Ománból, Katarból elég nagy számú és hát prominens személyiségek vettek ezen részt, úgyhogy úgy gondolom, hogy körbeszaglázták ezt a témát, és hát remélem, hogy ez a főiskolának is jó lesz majd.
Lehet azt mondani, hogy a nehéz helyzet, ami kialakult az amerikai kapcsolattal, az egy kicsikét most Európa felé tereli a figyelmet? Mindenképpen erről van szó, és véleményem szerint két fő területe volt ennek a konferenciának. Egyrészt az e-learning, tehát ez az elektronikus oktatás vagy tanulás, másrészt pedig ugyanazok a klasszikus témák, amik mostában annyira népszerűek, tehát a párhuzamos programozás, a neurális hálók, tehát ez volt talán a másik fő terület, ami ott is előjött ezen a konferencián, és ez azért jó, mert ebben nagy számú oktató kutat, és így könnyű kapcsolatot teremteni más országokkal. Lehetett-e azt érzékelni valamilyen úton, módon, hogy a témakörben egy szinten vannak, egy nyelvet beszélnek, érteni lehet egymást bármelyik országból jött? Tehát egy arab hallgató az ugyanúgy használja, érti az informatika nyelvét, mint egy európai. Én azt tudnám erre mondani, hogy nekem olyan érzésem volt, hogy ők a szakkifejezéseket nem is fordítják le. Tehát teljesen az angol terminológiát használják a beszédükben is. Tehát amikor arabul beszéltek, akkor is teljesen angol terminológiát használtak. Tehát figyelni kell, hogy most éppen angolul vagy arabul beszélnek-e, mert nem mindig tudta az ember megkülönböztetni. Tehát ez egy szerencsés megközelítés. Ez egy nagyon jó, mert így közös a nyelv, tehát ha ugyanazt a szakkifejezéseket használjuk, akkor nem kell mindig visszafordítani, és így sokszor egyszerűbb. És hát úgy vettem észre, ezt akartam mondani, hogy a problémák is gyakorlatilag nagyon hasonlóak, tehát az, aki belekezd egy ilyen projektbe, az valószínű, hogy ugyanazokkal a problémákkal fog találkozni, bárhol is van a világon, és hát azt hiszem, hogy Hauser tanár úr említette is a múltkori beszélgetésbe, hogy nagyon gyümölcsöző lesz valószínű a Kuala Lumpuri kapcsolat. Ők ezt nagyon komolyan gondolták, és hát nagyon komoly előadásokat tartottak. Volt-e arra mód esetleg, hogy valamilyen területen önök is olyan információhoz juthassanak, amit idáig nem kaptak meg? Tehát nyújtott-e önöknek valami újat esetleg ez a konferencia valamilyen része? Én arra gondolok, hogy tehát megerősítést nyújtott, hogy ezek azok a kutatási témák, amivel most érdemes foglalkozni. Mert nemzetközi szinten is ugyanilyen témákkal foglalkoznak, és ezekkel tudunk mi kapcsolatot teremteni. Tehát egy ilyen konferencia mindig csak lehetőség arra, hogy újabb kapcsolatokat kiépítsünk, és utána abból lehet esetleg közös kutatási projekt is. Egy olyan területen dolgoznak, amelyik naponta új dolgokat hoz, és naponta változik a központi téma, vagy a reflektorfényben levő téma. Önök mivel foglalkoznak most, mifelé tekintenek előre, mi az, ami felé irányul a munkájuk? Van-e esetleg most egy ilyen helyzet? Hát ezzel kapcsolatban a tanszékünkön mindenképpen az e-learning az, ami hát nagy valószínűséggel a tanszék jó részének a munkáját leköti, és hát az ezzel kapcsolatos kutatások. És hát általában, ha megnézzük Magyarországon is a informatikai konferenciáknak a jó részét, akkor ez a témakör, ez biztos, hogy szerepel a tartalomban. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy legalábbis a mi tanszékünk valószínű, hogy ezzel fog tudni kapcsolatokat teremteni. Én ugye az információtechnológiai tanszék vezetője vagyok, és ugyanezt tudom elmondani, hogy mi is érezzük azt, hogy az e-learning felé el kell mozdulnunk, és hát olyan szerencsénk van, hogy most két pályázatot is nyert a tanszék, ami pont ilyen digitális oktatási segédanyagok elkészítése a témája, úgyhogy mindenképpen nekünk is ebbe az irányba mozdulnunk kell. Úgyhogy ez egy megerősítés. Köszönöm szépen, hogy közreadhattuk ezeket az információkat, és most akkor vessünk közösen egy pillantást az ébredő városra, nézzük meg, milyen az Eszterházi tér most reggel.